Fiat érted, üdvözlégy Mária, mondja mindenki, áldott légy Mária, mondja Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atyaisten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a szeretet. Testvéreim, ezt a Szent Mise áldozatot, imádságunkat felajánljuk Rózsikáért. Ezzel a legszentebb áldozattal akarjuk megajándékozni őt, és a családját, az elhunyt családtagokat, édesapát, édesanyát, nagyszülőt, Piroska nénit, és kérjük a Jóistennek az irgalmát, kegyelmét számukra, hogyha nem érkeztek meg az Isten színelátására, akkor a mi imánkra a legszentebb áldozat bemutatása által jussanak el a boldog feltámadásra. Ugyanakkor kérjük Rózsika közbenjárását, hogy esdje ki számunkra is azokat a kegyelmeket, amelyekre szükségünk van a mindennapi életben. Hogy megtaláljuk helyünket itt a földön, megtaláljuk lelkünk nyugalmát, békéjét, és hogy a Jóisten kegyelme ereje erősítsen meg a mindennapi élet kereszt hordozásában. Hogy hűségesek tudjunk maradni a mi mennyei Atyánkhoz, Jézus Krisztushoz, a megváltónkhoz, és az ő édesanyjához, a boldogsághoz, Szűz Máriához, a fény királynőjéhez. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Azt kértem az István atyától, hogy van nekem egy nagyon-nagyon jó barátom, aki nagyon-nagyon sokat segít otthon a szegényeknek a segítésében, úgy a szállítmányozásban, úgy az élelmiszerosztásban. Ez egy László nevű barátom, akinek az élete kicsit összekuszálódott, és mondtam, hogy ma jövök ide, és megígértem neki, hogy a mai szentmisét az érte is fog szólni, sőt a szentmisében az ő élete, családja, az egész munkája, oda tesszük együtt a Jóisten elé, és hogy rendeződjön az élete. És Jézus azt mondja, hogy ha bármit kértek egy szívvel, egy lélekkel, azt megadom nektek. Hát arra kérlek benneteket, hogy most egy szívvel, egy lélekkel ezért is imádkozzunk. Hogy Isten előtt kedves legyen az imánk és a legszentebb áldozatunk, vizsgáljuk meg lelki ismeretünket, és bánjuk meg bűneinket. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat végeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok éretten Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Uram, irgalmazz! Uram, irgalmazz! Uram, irgalmazz! Krisztus, kegyelmezz! Krisztus,
Istenünk, bocsáss meg irgalmasan vétkeinket, hogy akik saját érdemeinkkel nem dicsekedhetünk. Fiat szülő anyjának, a boldogságos Szűz Máriának közben járására üdvözöljünk, a mi Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a rómaiakhoz írt leveléből. Testvéreim, vajon Isten elvetette Izrael népét, amelyet öröktől fogva kiválasztott magának? Szó sincs róla, hiszen én is izraelita vagyok Ábrahám véréből, Benjamin törzséből. Kérdem tehát, Izrael népe oly nagyot vétkezett, hogy nem tud többé felkelni bűneiből? Egyáltalán nem. Vétkük által ugyanis kiáradt az üdvösség a pogányokra is, ami arra serkenti a zsidókat, hogy ők is igyekezzenek eljutni az üdvösségre. Ha tehát vétkük a világ javára vált, és az, hogy csak kevesen hittek közülük Krisztusban, hasznos volt a pogányoknak, mennyi áldás fakad majd abból, ha mindnyájan megtérnek. Nem szeretném, testvéreim, hogy saját bölcsességetekre hagyatkozva tájékozatlanok maradjatok e titok dolgában. Izrael népe csak addig nem ismeri fel Krisztusban a messiást, amíg a pogányok teljes számban meg nem térnek. Akkor majd Izrael egész népe üdvözül, amint a Szentírásban olvassuk. Sionból jön a szabadító, és eltörli Jákob gonoszságát, ez lesz velük a szövetségem, amikor megbocsátom bűneiket. Javatokra vált tehát, hogy ők nem fogadták el az evangéliumot, a kiválasztás által őseik miatt azonban igen kedvesek ők Isten előtt. Isten ugyanis nem bánja meg kegyelmi adományait és meghívását. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Őrizd meg lelkemet, a te békédben, Uram. Őrizd meg lelkemet, a te békédben, Uram. Szívemben nincsen nagyra vágyás, Uram, szememben nincsen mérgeli. Nagy dolgok után nem török maga, sem erőmet meghaladó csodák után. Őrizd meg lelkemet, a te békédben, Uram. Halleluja, halleluja, halleluja. Egy, aki atyátokat megnyeri, és egy, aki tanításotokat Krisztus. Halleluja, halleluja, halleluja. Az Úr legyen veletek, és a te lelkedben. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Isten! Az egyik szombaton Jézus betér egy vezető farizeus házába, hogy nála étkezzék. Amikor észrevette, hogy a meghívottak válogatják az első helyeket, egy példabeszédet mondott nekik. Amikor lakomára hívnak, ne ülj az első helyre, mert akadhat a hivatalosak között nálad előkelőbb is. Ha ez megérkezik, oda jön, aki meghívott titeket és felszólít, add át a helyedet neki, és akkor szégyenszemre az utolsó helyet kell elfoglalnod.
Ha tehát hivatalos vagy valahová, menj el, és foglald el az utolsó helyet, hogy amikor a házigazda odajön, így szóljon hozzád: barátom, menj följebb! Milyen kitüntetés lesz ez számodra a többi vendég előtt, mert mindaz, aki magát felmagasztalja, megalázzák, aki magát megalázza, azt felmagasztalják. Ezek az evangélium igéi. Halleluja!